Sziasztok! Én Renato vagyok, a mai videóban pedig a Xiaomi Redmi szériájának az alap belépő modelljének 5G-s változatáról, a Redmi Note 13 5G-ről lesz szó, ami az árazását tekintve elérhetőbb kategória, mégis egy jó kijelző van benne, a kategóriájában abszolút jó teljesítménnyel, és az elsődleges kamerája is tud szép képeket készíteni, az ára viszont csak kicsit több mint 100 000 forint. Hogyha érdekel, akkor jó videót nézel, kezdjünk! Elsőként nézzük meg, hogy mit kapsz, hogyha megveted a telefont. Kibontás után felhasználói kézikönyv és tok fogad, ami most egy szürke fajta, így nem kell a sárgulástól tartani. Alatta van a telefon egy zsírpapírban, legalul pedig a töltőkábel és egy 33 wattos adapterrel záródik a tartalom. Van tehát minden, ami a telefon használatához kell. A tok minőségi, kellemes a fogása, de mondjuk azt nem értem, hogy az USB porton miért van egy dugó, így minden egyes töltés előtt ki kell halászni ezt a pöcköt. Ez szerintem felesleges volt, így elég macerás. Design. Nagyjából ugyanazt kapjuk, mint tavaly, hasonló, csak kicsit nőtt a kameraszigete, ellenben egy kicsit könnyebb és egy kicsit kisebb lett a telefon. Matt műanyag a hátlap és a kerete, az összeszerelés az remek, és az ergonómia is, illetve a tapintási érzet is szuper, abszolút korrekt, minőségi telefon benyomását kelti. Felül van az infra és egy jack, a gombok azok a jobb oldalon vannak, alul pedig egy hangszóró van a töltőport mellett, bal oldalon pedig a SIM tárca található, ami akár egy micro SD-t is be tud fogadni. A bekapcsoló gombon van az UV-nyomatolvasó, ami villámgyors, pontos és jó megoldás. Az előlap Gorilla Glass 5 védelmet kapott, és van rajta gyárilag egy védőfolja is, hogy a karcoktól megvédje a kijelző üvegét. Az IP védelem 54-es, azaz a ráfröccsenő víz ellen védett. Tényleg abszolút korrekt a külső, és szerintem a dizájnja is ízléses. A kijelző a telefon leghangsúlyosabb pontja, és ebben remekül teljesít. Keskenyek a kijelzőkávák, ezt a Samsung lemásolhatná, hogyha egy hasonló áru Samsung telefon mellé rakjuk, akkor ez a telefon ezekkel a vékony kávákkal konkrétan csúcstelefonnak néz ki. A képátló 6,67 hüvelykes, 120 Hz-es AMOLED panelt, Full HD Plus felbontást, maximum 1000 nites csúcsfénysűrűséget, 10 bites színmegjelenítést és 100%-os P3 színtér lefedettséget kapunk. A képe éles, a színek jók, a mozgás megjelenítés és a kontraszt is jó, és még a tapizás is gyors, mert 2160 Hz-es mintavételezési frekvenciája van. Abszolút jó ezt a kijelzőt nézni, filmet, videót vagy bármit nézzünk rajta, panasz az nem nagyon lehet rá. Én egyetlen egy negatívumot tapasztaltam, az pedig az automatikus fényerő állítás. Egy csomószor nagyon sötétre állította, vagy pedig indokolatlanul fellehúzkodta a fényerőt ugyanabban a környezetben. Ettől eltekintve egyébként remek ez a panel, és ezen az árszinten pedig főleg. Hangzás tekintetében mono hangzást kapunk, az alsó hangszóron lehet zenét hallgatni, Dolby Atmos támogatással. Hangos és a mono hangszóró között szerintem elég jól szól, de a sztereóktól messze van, és kissé érthetetlen, hogy amúgy az ennél olcsóbb 4G-s variáns az viszont sztereó hangzást kapott. De legalább van jack, szóval akik a vezetékes füleseket használják még mindig, azok most örülhetnek továbbra is. Nézzük meg a hardware-t. Egy MediaTek Dimensity 6080 a készülék szíve. Ez a chip egy belépő szintű a középkategóriába. RAM-ból 8 GB, tárhelyből pedig 256 GB-ot adnak, RAM-ból pedig akár további 8 is hozzáadható virtuálisan a tárhelyből, szóval nagyon bőséges, ezen aztán minden el fog férni. Az operációs rendszert gond nélkül elviszi ez a chip, multitasking és lebegő ablak is megy neki simán, néha egy picit minimálisan várakozni kell, de abszolút kellemesen, megfelelően és gyorsan használható a telefon, az élmény teljesen rendben van. Komoly 3D-s játékokkal azért nyilván nem ezzel a telefonnal kell játszani, viszont meglepően jól teljesít a GPU, az Asphalt 9-et is simán viszi közepes beállításokon, teljesen akadásmentesen, folyamatosan. Benchmark teszteken alapvetően ugye azt kapjuk, ami a középkategória belépő szintjén elvárható, az árcímkének megfelelő teljesítményt, ami arra pont elegendő,
hogy a telefon az összes alapfeladatát tökéletesen gond nélkül el tudja látni, és tényleg egy meglepően erős GPU-val. A stresszteszt alatt a stabilitása szinte 100%-os és nem is melegszik. Meg vagyok lepve, mert meglepően jó a teljesítmény ehhez az árcímkéhez képest. Adatkapcsolat terén a nevéből adódóan 5G támogatást is kapunk dual SIM-mel, eSIM viszont nincsen. Wi-Fi-ből AC szabvány a legújabb, Bluetooth-ből 5.3-as van, illetve van infra, ahogy NFC is, tehát mobil fizetésre is használható. A hívások minőségével és a jelölősséggel nem volt gond, ahogy a GPS is megbízhatóan működött a teszt során. Szoftver. MIUI 13, Android 13 alapokon. Ez azért kár, mert már megjelent az Android 14 alapú HyperOS, a telefon viszont mégsem azzal jött ki, így a 3 év beígért OS frissítésből egyet azt el is fognak csattintani majd az idei frissítésre. A szoftver amúgy jó, stabil, rengeteg funkcióval, személyre szabási lehetőséggel, tényleg egy csomóféle téma is van, minden átlátható, minden jól működik, az osztott képernyő és a lebegő ablak is simán megy ezzel a hardverrel. A problémám vele csak az, hogy rengeteg a felesleges harmadik féltől származó app előre telepítve, igaz, szerencsére ezek letörölhetők. Illetve sajnos a gyári Xiaomi applikációban reklámok is vannak elég rendesen. Ezeket leszámítva viszont abszolút korrekt. Korábban csináltam a MIUI-ról egy részletesebb bemutatót, azóta nem sok minden változott a szoftver körül, így akit érdekel mélyebben a téma, az ide fentre kattintva megtekintheti róla a videót. Az üzemidőről egy 5000 mAh-órás aksi gondoskodik, és körülbelül másfél napos üzemidővel lehet számolni. Ellenben, hogyha nagyon sok a képernyőidő, akkor azért inkább csak maximum egy nap várható el tőle. A PCMark üzemidő teszten átlagosan szerepel, a lista alsóbb részében tanyázik, a MediaTek azért még mindig kevésbé energiatakarékos készenléti időben és használat közben is, mint a Snapdragonos variánsok, nem üzemidőbajnok, az biztos. Tölteni maximum 33 wattos töltőadapterrel lehet, ami ugye a csomag része, így ezt nem kell pluszban megvásárolni. A töltési idő ebben a szegmensben jónak számít, a teljes töltéshez 1 óra 10 perc kellett nálam. A kamerás szekció egy 108 megapixeles fő egységből, egy 8 megapixeles ultraszéles, valamint egy 2 megapixeles makróból áll össze a hátlapon, míg elől egy 16 megapixeles selfie kamera kapott helyet. Az elsődleges egység ebben a kategóriában igencsak jónak számít, igaz, a látószög egy picit a szokásosnál kisebb. A színek és a részletesség teljesen rendben van, egy kis képzaj azért van, de összességében teljesen jók, social médiára teljesen szuperek ezek a képek. Éjszaka automatikus éjjeli mód nincsen, manuálisan lehet kapcsolni az elsődlegesre. Ránézésre teljesen jók a fotók ebben a kategóriában, szépek a színek és minden szuperül látszik. Persze képzaj, látság, részletvesztés azért van, de tényleg ezen a szinten ezek remek fotók. Az ultraszéles egység azért lényegesen gyengébb, a képek jó fényviszonyok között használhatók, de jóval kevesebb a részlet, több a zaj és gyengébb a dinamika tartomány. Éjszaka ez a kamera éjjeli módot nem tud manuálisan sem, a fotók sötétek és zajosak, ezt éjjel nem érdemes használni, az igencsak jó elsődleges mellett. A makró az pedig olyan, mint minden 2 megapixeles kamera, 2024-ben gyatra minőségű képeket készít bármi máshoz képest, nem hiszem, hogy bárki is ezt használja. Portréfotók terén átlagos a telefon, a dinamika és a színek gyengébbek, de a háttér elválasztás jó, közösségi médiára simán posztolhatók. A selfie egység korrekt fotókat készít, ezek is rendben vannak. Videók terén maximum 1080p felbontásunk lehet 30 képkocka mellett. Az elsődleges felvételei a hasonló árszintű telefonok átlagát hozza. Éjszaka is ugyanez, a képen legalább látjuk, hogy mi van, de túl sokat azért ne várjunk el tőle, ez nem az az árkategória. Az ultraszéles nappal még egészen jól használható, éjjel viszont teljesen sötét és zajos, de még egyszer elmondom, ebben az árszegmensben tényleg ne reméljen senki ettől jobbat, ezen a szinten körülbelül mindenki ezt nyújtja.
Korrekt, megérős telefon lett a Note 13 5G, a kialakítása jó, a kijelző ezen a szinten remek, a teljesítmény pedig elegendő és a töltési idő is jó, az elsődlegessel pedig lehet jó fotókat készíteni. A szoftverben levő reklámok és a támogatás ideje azért nekem még itt a középkategória belépő szintjénél is fájó, és ez szerintem negatívum. Árazását tekintve 120 000 forinton rajtolt el, ami szerintem elég jól néz ki, ráadásul 6 hónapos kijelzőcsere garancia is jár mellé, amennyiben február 23-ig van megvásárolva a készülék hazai, hivatalos forgalmazónál, ami azért megint csak egy jó kis plusz szolgáltatás. Van még ettől is olcsóbb kínálata a Xiaomi-nak, 20 illetve 30 ezerrel olcsóbb, ugyanennek a 4G-s változata. Azok hardveresen és kialakításra gyengébbek ennél, azok ténylegesen belépő szintű telefonok. Hogyha komolyabb Redmi újdonságra vágysz, akkor 160 000-ért van egy Pro modell is, ami azért minden téren jóval többet nyújt ennél, valamint van a széria csúcsa, a Pro Plus 200 000-ért, amit szintén leteszteltem, ide klikkelve megtaláljátok róla a videót. A Note 13 széria jól sikerült, és a nyitóár sem lett vészes, ha pedig pár hónap múlva nézitek ezt a videót, akkor pedig már még olcsóbbak is lesznek. Ti mit gondoltok róluk? Írjátok le a komment szekcióban. Köszönöm szépen, hogyha végignéztétek a tesztet, hogyha tetszett, akkor kérlek nyomjatok rá egy lájkot, illetve iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha kíváncsiak vagytok még hasonló mobil tesztekre. Köszönöm szépen még egyszer, legyen szép a napotok, viszlát a következő videóban!